Tolna megye és ebben Bátaszék tűzoltóinak technikai bázisa is jelentősen korszerűsödött az elmúlt évek során. Ám mindez korán sem jelentette, hogy minden beavatkozáshoz rendelkezésre állt minden eszköz. Különösen igaz ez azokban az esetekben, amikor szurdikokban vagy más speciális környezetben kellett megoldani a feladatokat. A város koncepciója szerint folytatja a megkezdett korszerűsítést. Egyfajta pozitív megerősítés ennek az eszköznek Bátaszékre jutatása, hiszen ez igazolja, hogy egyrészt a citádoni megkészülhetett, másrészt a Bátaszéki Önkéntes Tűzoltó Egyesület és az Önkormányzati Tűzoltóság a szakma által is elismert magas színvonalú munkát végzi. Én azt gondolom, hogy többek között ennek is köszönhető azt, hogy ezt az eszközt most átvehetjük és hazavihetjük Bátaszékre. Mondta Bozsolik Róbert polgármester azon az ünnepségen, melyen egy új gépjárművet vehetett át a Cikádori Önkéntes Mentőegyesület és a Városi Tűzoltóság. Az elmúlt 6 esztendőben egy kicsit átalakítottuk az Önkormányzati Tűzoltóság működését. Egy generációváltás is végrehajtásra került a tűzoltóságon belül, és ez adhatott egy újabb lendületet, azt gondolom, a Bátaszéki Önkormányzati Tűzoltóságnak, Önkéntes Tűzoltóságnak, illetve hát olyan értelemben egy új lendületet adott a polgárvédelmi feladatokat ellátó Cikádori Mentőcsapatnak is, hiszen a megyében elsők között alakult meg ez a szervezet Bátaszéken, amelynek személyi állománya az természetesen az Önkormányzati és Önkéntes Tűzoltóság, kiegészülve a bátaszéki polgárőrökkel. Egy folyamatot kezdtünk el, egy munkát kezdtünk el, amelynek az volt a célja, hogy egyrészt stabilizáljuk az önkormányzati tűzoltóságok anyagi feltételrendszerét, és emellett kezdjük meg a technikai állománynak és a technikai berendezéseknek a felújítását, korszerűsítését. Nagyon sok pályázatot nyertünk az elmúlt 6 esztendőben, azt lehet mondani, hogy minden évben nagyon-nagyon sikeresek voltunk, és a mai nap is azt gondolom ennek a munkának a visszaigazolása, hiszen ebben a pályázatban kellett egy szakmai megerősítés, amelyet meg is kaptunk a megyei igazgatóság részéről, hiszen ha ők nem támogatják és nem úgy értékelik a mi elmúlt 6 esztendős munkánkat, valószínűleg nem tudtunk volna sikeresek lenni. Egy nagyon jó szakmai együttműködés van az igazgatóság és a Bátaszéki Önkormányzati Tűzoltóság részéről, és talán ezt koronázta meg egy kicsit ez a sikeres pályázat, hiszen egy ilyen nagy értékű gépjárművel nagyon-nagyon sokrétű feladatot tudunk ellátni Bátaszéken, amennyiben szükséges, hiszen akár a polgárvédelmi területen, belvíz elleni védekezésnél, de akár adott esetben a tűzoltóság részéről, vagy műszaki mentés esetén, vagy egyéb beavatkozás esetén is nagyon hasznos tud lenni majd ez a berendezés. Az Országos Katasztrófavédelmi Főigazgatóság a Belügyminisztérium pályázatából évek óta folyamatosan fejleszt és támogatja mind az önkéntes tűzoltó egyesületeket, mind pedig az önkéntes mentőszervezeteket. Tolna megyében is az önkéntes mentőszervezet támogatása most már olyan méreteket ölt, hogy majd 20 milliós gépjárműtechnikai eszköz felszerelés érkezik a megyébe. Amit mögöttem látunk, ezek az eszközök ma a bátaszéki székhelyű Cikádor mentőszervezet részére került átadásra. Ez egy Volkswagen Amarok hivatalosan logisztikai gépjármű. Azt jelenti, hogy a KEHOP polgári védelmi mechanizmusának projektjéből valósult meg, és alapvetően ár- és belvízvédekezési, a helyszíni káresemények felszámolási feladatai támogató eszköz, amelyben ugyancsak informatikai eszközök, távközlési eszközök és olyan málhaegységek vannak, amelyek a kint helyszínen dolgozó kárfelszámolók támogatását és összekötetését hivatottak biztosítani. A Bátaszéki Tűzoltóság idén ünnepli fennállásának 150. évfordulóját, így a szervezet egyfajta ajándékként is tekint a most kapott autóra. Ugye ez egy logisztikai jármű, és a logisztikával jelentős problémák akadtak Bátaszéken, legyen szó mondjuk egy káreseti felszámolás során, egy szolgálatváltásnál, szolgálatcserénél, vagy esetlegesen egy nehezen megközelíthető helyen. És mindenféleképpen nagyon nagy segítség lesz ez a gépjármű, mind technikai tudásában, mind felszereltségében abban, hogy akár egy nehezen megközelíthető kárhelyre a kollégák ne gyalogosan közelítsék meg, amit van egy korszerű autó, és nehéz is egyébként erre szavakat találni. Tekintsük ezt egy születésnapi ajándéknak, hiszen idén 150 éves a tűzoltóság, és én azt gondolom, hogy az, hogy ez a gépjármű, ez Bátaszékre kerülhetett, ez talán a legnagyobb
legnagyobb születésnapi ajándék nekünk. Egy 3 hónappal ezelőtt pontosan a Nyékihegyen volt egy tűzesetünk, ahol közel 1,5 kilométert kellett gyalogosan megtennünk felszereléssel pontosan azért, hogy a tüzet el tudjuk oltani. Sajnos ott a gépjármű fecskendővel az útviszonyok miatt nem tudtunk fölmenni, ezért döntöttünk úgy, hogy gyalogosan megyünk. Ott azt gondolom, hogy ezzel a technikával gyorsabban, szakszerűbben és sokkal hatékonyabban tudtunk volna beavatkozni. Ha most kérhetnék még valamit a 150. évfordulóra ajándékként a technikai fejlesztéshez, akkor még egy ilyen autót kérnék, mondta Bóta Gyula.